Burning Blade, loottal való futás és Flameheart. Ezeket és sok más újdonságot mutat be a legújabb Sea of Thieves hírek videó. Ezt fogjuk most mi is szemügyre venni. Sziasztok! Én Tomi vagyok, és köszöntelek a Kalóznaplón. Ezen a csatornán hetente több alkalommal láthat Sea of Thieves témájú videókat. Ha napra kész szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, vagy értesülj, ha új videó van a horizonton. Mint már arra korábban fényderült, a Sea of Thieves 13. szezonja július 25-én éri el tengert. Két szorosan kapcsolódó főújdonság lesz, egy új, irányítás alá vehető hajótípus, valamint vele együtt visszatérése annak gonosz kapitányának, Captain Flameheartnak. Kezdjük a hajóval. A Burning Blade egy új World Event formájában érkezik meg a tengerre. Azt egyelőre nem tudni, hogy ez egy hasonlóan külön aktiválható World Event lesz, mint a Fort of the Damned, vagy emellett másik nem lehet aktív. A videóban a háttérben látszik egy Ashen Winds Event tornádó, szóval én remélem, hogy emellett aktív lehet más World Event is. Ez mindenképpen egy kicsivel több élettel töltené meg a szervereket. Meglátjuk, hogyan alakul. Viszont ha úgy döntesz, hogy csatába indulsz a Burning Blade és annak csontváz serege ellen, nem lesz könnyű feladatod. A hajón található 10 ágyú és annak hatalmas tüzes szája képes tűzbombákat kilőni, az azokat irányító csontik pedig mindent meg fognak tenni annak érdekében, hogy győzedelmeskedjenek feletted. Viszont ha elég ügyes voltál és sikerült legyőznöd a hajót, két lehetőséged lesz. Vagy elsüllyeszted azt, és megszerzed a The Blade of Souls-t, vagy a lelkek pengéjét, melyet eladhatsz, de feltételezem, az használható lesz fegyverként is valamiféle plusz támadással felturbózva. Talán ha használod, fel fogja gyújtani ellenfeleid, mint mondjuk egy Ashen Winds koponya. Meglátjuk. Ez az opció kétségkívül ígéretesnek tűnik, viszont számomra sokkal érdekesebb a másik lehetőség. Hűséget esküdni Captain Flameheartnak, és ezzel a Burning Blade kapitányává válni, amivel teljes irányítás alá vehetjük a hajót. Igen, tűzbombákat is kilőhetünk ezen kar segítségével. Ha így döntünk, feladatunk nem lesz más, mint a szintén ezzel a szezonnal érkező csontváz táborokban található puzzle-ök megoldása. Ezeket az építményeket az új Obsidian csontvázak építették ősi templomok felé, hogy annak segítségével hozzáférjenek annak elrejtett erekjeihez. A Burning Blade kapitányoként ezen erekjék megszerzése lesz fő feladatunk, viszont a videóban megemlítik a készítők, hogy ezen csontvásztáborokat akkor is meglátogathatjuk, ha éppen nem vagyunk birtokában a hajónak. Vajon milyen kincseket szerezhetünk így, és ha éppen kapitányai vagyunk a hajónak, csak akkor szerezhetjük meg ezt a titokzatos gömberekjét? Hamarosan választ kaphatunk minden kérdésünkre. Ellentétben sok más live service játékkal, ide tartozik minden olyan többjátékos játék, ahol vannak szezonok, tehát például a Fortnite vagy a Call of Duty is. A Sea of Thieves minden egyes frissítése teljesen ingyenes, és ez mindig is így volt. Ha megvetted a játékot, vagy Game Pass előfizetéssel játszod, semmi másért nem kell fizetned, ha nem akarsz. Viszont a fejlesztőknek is meg kell élniük valamiből, és erre van a játékban található Pirate Emporium, azaz a Kalóz Emporium. Itt mindenféle skineket vásárolhatsz kalózodnak, vagy éppen hajódat varázsolhatod szebbé azokkal. Különböző állatok gazdájává válhatsz, tehát mindezt a játék valós pénzért elérhető valutájával, az ősi érmékkel. Szükséges ezen dolgok megvásárlása? Igazából nem. Támogatod bele a fejlesztőket, ha vásárolsz valamit és ők tovább tudnak dolgozni, bővíteni a Sea of Thieves univerzumát? 100%-ban igen. Ha például csak 1000 érmét szánsz az aktuális Season Pass megvásárlására, rengeteg plusz dolog üti a markod, valamint ha sikerül is elérned minden Pass-ben található szintet, akkor visszakapod mind az elköltött 1000 érmét, szóval a következő Pass-re is lesz elegendő érméd, ha addig nem vásárolsz belőle semmi mást. Ez egy elég jó üzlet, nem de? Kaptunk némi infót arról is, hogy milyen kisebb változások érkeznek a játékba. Módosítottak azon hangeffekten, amikor egy másik játékos megragadja a hajók létráját. Most már erre a hangeffektre kell odafigyelj. Valamint ha esetleg a mások hajóján való elrejtőzés a kedvenc szórakozásod, akkor a Bone Cooler csontik most már nem fognak életedre törni, miután már elrejtőztél a hajón. Kisebb változás fogja elérni a kicsi kincseket is a játékban, melyeket képes vagy egy kézben tartani, tehát mondjuk egy koponyát. Jelen pillanatban, amikor a kezedben tartod ezeket, a kalózod nem lesz képes futni. Ennek változtatását jelentették be, mely tesztelhető lesz a játék Insider verziójában hamarosan. Az Outposton található üzletek is kapnak néhány új, megvásárolható dolgot, ruhák és egyéb fegyverek formájában. Július 25 és augusztus 1 között pedig lehetőségünk lesz ismét Twitch droppokat szerezni, ha korábban sikeresen társítottok Twitch fiókunkat a Sea of Thieves oldalán. Erről bővebb infót az alábbi és a leírásban is megtalálható linken találsz. A videóban szó van még Captain Flameheartról és az ő történetéről is, de rendkívül erről láthatóan
Én már beszéltem az elhangzottakról korábban a Sea of Thieves 13. szezon előzetes videómban. Ezt megtekinthetitek az ezen a videó végén felbukkanó ajánlott videóra kattintva. Nektek hogy tetszenek a bemutatott újdonságok? Mi lesz az, amit először kipróbáltok? Osszátok meg véleményetek kommentben, és ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot. Ha napra kész szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videót töltök fel. Találkozunk a tengeren, kalózok!